Sziasztok, agroinformosok! Gyertek, egy kicsit mutatunk valami érdekeset, különösen azoknak, akik a terménytisztításos pályázatban részt kívánnak venni, azoknak ez nagyon fontos információ lesz, és azoknak is, akik még nem, mert hát ha elgondolkodnak rajta. Mellettem Abt András, a Meyer Europe képviseletében, Sziasztok. És egy olyan gépet hoztál nekünk, aminek hamupipőke úgy örült volna. Az biztos, az biztos. Mindenek tortának, mert hogy ez válogat. Azt még nem tudom, hogy hogyan, megpróbálok úgy állni, hogy így lássátok, hogy mekkora monumentális gép ez. De ez válogat, és mit válogat? Igen, ez egy speciális optikai válogatógép. Ez kifejezetten toxinszennyezett kukorica válogatására alkalmas. Tulajdonképpen ezzel a berendezéssel, mint a tisztítási folyamatnak az utolsó lépése, tulajdonképpen azt az aflatoxin szennyezettséget tudjuk csökkenteni, ami szerintem mindenki számára ismert, és egy fájdalmas pont, főként az elmúlt év termését tekintve. Az aflatoxin egy elég komoly problémát okozott minden kukoricatermelőnek vagy felhasználónak, és ez a berendezés erre tud egy megbízható megoldást nyújtani. Tehát akkor magyarán megvan a terménytisztításnak a klasszikus útvonala, tehát betároljuk a terményt, garadon bejön, megy egy mechanikai tisztítás, akár egy dobrostán, akár egy síkrostán, és onnan kerül be ide, ebbe a gépbe, ennek is van egy ilyen kis puffer tartálya, és innen megy tovább, de hogy működik a gép? Értem én, hogy villanymotor csak mi hajtja, tehát mondtad, hogy optikai válogató, tehát biztosan vannak szemei, de ezt hogy lát? Igen, alapvetően nagyon fontos, amit elmondtál, talán kezdjük ezzel, hogy a szokásos tisztítási folyamatokon végigmegy a kukorica. Tehát önmagában ez a berendezés nem elegendő ahhoz, hogy tényleg egy szabványos toxinszennyezettségi szintet el tudjunk érni, tehát mindenképpen ennek végig kell menni egy mechanikus tisztítási folyamaton, tehát minden olyan szennyeződést, amit mechanikusan el lehet távolítani, a törtszemeknek a nagy részét, minden egyéb más szennyeződést, illetve ami nagyon fontos, a por. Tehát a portalanítás, egy nagyon-nagyon jó porelszívást kell kialakítani ebbe a rendszerbe, aminek utolsó eleme az optikai válogatógép. Hogy ez hogy is működik ez? Mutatok neked egy csodát, gyere! Na! Hoztam itt magammal egy lámpát, egy speciális lámpát, ez egy UV-fénnyel működő lámpa, és megvilágítjuk vele a kukorica szemeket, jó? És nézd csak! Itt ez a kukorica, amit a garatról szedtünk, tehát tulajdonképpen ez megy be a gépbe. Ez megy be a gépbe, így van. És világít is egy szem. Ott, hogyha látod ezeket a szemeket, amik itt egy picit így UV-fény alatt világítanak, na ezek a szemek azok, amik toxinnal szennyezettek. Ezek mind szennyezett szemek. Tehát ez az a kukorica, ami bejön ide nekünk a válogató rendszerünkbe tulajdonképpen, és amit nekünk ki kell válogatni. Nézd csak az, hogy világít. Tehát nagyon azt mondod, hogy a toxin szennyezettséget jelen esetben egy hagyományos UV lámpával meg lehet vizsgálni. És gyakorlatilag ugye ez a jelenség, tehát hogy ugye az aflatoxinnak, ugye az aflatoxin az tulajdonképpen egy Asparagus flavus nevű gombának a toxinja tulajdonképpen, és ez kapcsolatba lép a kukoricával, akkor létrejön egy olyan elegy, ami UV-fény alatt egy ilyen világító, foszforeszkáló felületet képez. És ezt a tulajdonságot használjuk ki, és ennek a speciális fénynek a segítségével működik tulajdonképpen ez a berendezés, és tudjuk a szemeket gyakorlatilag válogatni. Akkor azt mondod, az ment be? Az ment be, így van. Itt ez már egy olyan tétel, amit átválogatott a gép, tehát ebbe már nem találunk semmilyen világító szemet. Viszont ami a leglátványosabb lesz talán, az a frakció, ami a selejt frakciónk, mert az, mint a karácsonyfa, úgy világít. Tehát ezeket mind a válogatógép válogatta ki. Ahogy látod, ebben rengeteg törtszem is van, tehát a törtszemeket is tudjuk válogatni, illetve az olyan szemeket is, ahol csak a felületen látszik a toxin szennyezettség, de egyébként egy teljes épszem. Hát nyilvánvalóan, bocsánat, hogy elveszem ezt tőletek, nem ezt akarjátok látni a végeredményként. A végeredmény az ez. Igen. Ezt akarjátok látni, hogy szép, egészséges, takarmányozásra alkalmas kukorica, és meg tudja csinálni a gép. Oké, azt mondod, hogy az UV-fényre reagál ez a toxin, és látható. De, ha látjuk, hogyan vesszük ki belőle?
Igen, tehát alapvetően ugye a berendezés úgy működik, mint minden optikai válogatógép egyébként, hogy sűrített levegővel fújjuk ki gyakorlatilag a termék áramból azokat a szemeket, amiket az előre beállított paraméterek szerint mi nem szeretnénk abba a termék áramba látni. Tehát ebbe a berendezésbe gyakorlatilag ugye ez egy 13 csatornás berendezés, ez a legnagyobb kapacitású berendezésünk, ezzel több mint 35 tonna kukoricát fel lehet dolgozni egyébként óránként. Ebben 35 tonna 35 óránként. tonna óránként, így van. Tehát ez egy óriási nagy kapacitású, ez kifejezetten az olyan nagy felhasználóknak készült, kifejezetten azoknak a nagy felhasználóknak találtuk ki, akik tényleg óriási mennyiségeket dolgoznak föl, naponta több száz tonna kukorica át tud menni egy ilyen berendezésen. Jó, bocsánat, megszakította, tehát van sűrített levegőnk. Sűrített levegőnk van, Látjuk így van. a szemeket, Látjuk a amit nem szemeket, kellene. tehát kamerák vannak itt a berendezés elején, illetve Hát hátulján. mutassuk már meg. Mutassuk, nyissuk ki. Ezt így alul ki kell pattintani? Igen. Jó. Én itt elvileg meg vagyok. Hát itt ezek speciális kamerák, amik ebben az UV fénytartományban És tudnak ez így működni. is Ezek ugyanilyen kamerák vannak a berendezés hátsó részén is egyébként, és ezekkel a kamerákkal gyakorlatilag észlelni tudjuk azokat a szemeket, amiket így az UV-fény alatt Semmiket tapsolni, világítanak. fütyülni a drónra nem jó egyik se. És nagyon mindegyiknek van külön hűtése, nem is olyan Igen. egyszerű ez a kis berendezés. Hát nyilván azért ebben van technológia bőven, persze. Elképesztő. Jó, tehát látjuk elől, hátul, Elől, hátul, és gondolom a levegő az kifújja ezeket a így rossz van, szemeket? így van, ugye, ahogy említettem, ez egy 13 csatornás berendezés, csatornánként 60 darab fúvókánk van, tehát összesen az egész gépen 780 darab fúvóka van, és ezek gyakorlatilag ugye egyesével lövöldözik ki. Tehát a gép tudja, hogy hol jön le a termék csúszdán, ugye egy termék csúszdán csúszik le a kukorica, ezt majd működés közben meg is mutatjuk. A termék csúszdán csúszik le a kukorica, szépen a termék csúszda teljes keresztmetszetén ott sorakoznak a folyamat végén a fúvókák, és a gép tudja, hogy éppen melyik részen fog lejönni az a hibásszám, amit neki ki kell lőni, és a kellő időpontban kinyitja ezt a szelepet, és szépen kifújogatja tulajdonképpen a termék áramból azt a hibás szemet, azt a hibás kukoricát, amit nem szeretnénk ott bent Azt, mint a régi Matrix nyomtatók, hogy Hát igen, tulajdonképpen hasonló. Bár az mechanikusan működött, ez meg ugye pneumatikusan, de Így. hasonló. És figyelj már, András, ilyen gépetek van már Magyarországon, vagy ez az első? Kérlek szépen azért is vagyunk itt, mert ugye ez egy viszonylag fontos mérföldkő volt a cégünk életében. Magyarországon, de nem csak Magyarországon, Európában ez az első ilyen berendezésünk, ami toxinos kukorica válogatásával foglalkozik. Azt kell, hogy mondjam, hogy tulajdonképpen ez a technológia ez nem egy tegnap született ötlet alapján készült el. Ez már egy régóta ismert tény, hogy ezzel az UV-fénnyel lehet válogatni, viszont én azt gondolom, hogy a tavalyi év katasztrofális helyzete indította el a gondolkodást nagyon sok cégnél, hogy beruházzanak, és most már egyre több berendezés található itt Magyarországon. Én azt gondolom, hogy aki kukoricával foglalkozik, nagy tételben kukoricával foglalkozik, annak előbb-utóbb el kell gondolkozni azon, hogy ezzel a toxin helyzettel mit szeretne kezdeni. Ez a megoldás, ez itt van rendelkezésre áll, és a felhasználói tapasztalatok alapján abszolút felülteljesíti az elvárásokat. Én azt gondolom, hogy ez a toxin ez egy velünk élő probléma, tehát ez nem fog eltűnni. Nyilván eddig is volt egyfajta periódikussága, de azt látnunk kell, hogy ahogy az éghajlatunk változik, ahogy a csapadékos, illetve a forró időszakok váltakoznak, ez nagyon jót tesz ennek a toxin terjedésnek sajnos, és hát azt látjuk, hogy nagyjából ez a jellemző az időjárásunkra most. És most oké, nagyon kihangsúlyozott, hogy kukorica. Ezzel a géppel, ez most kifejezetten csak és kizárólag kukorica toxinmentesítésére szolgál, vagy más terményt is tudtok vele? Ez a gép, mivel ez egy elég speciális technológia, tehát az, hogy UV-fényt használunk, speciális kamerák vannak benne, stb. Ez kifejezetten a toxinos kukorica válogatására szolgál. De természetesen vannak olyan berendezéseink, tehát a Meyer portfólia, én azt gondolom, hogy a piacon a gyártók közül talán a legszélesebb.
Tehát abszolút képesek vagyunk az egészen kicsi családi gazdaságoktól az ilyen nagy felhasználók igényeit is kielégíteni. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy oké, hogy ez a legnagyobb gép, amit itt Európában beüzemeltetek, de mi van, hogyha hát én nem vagyok ilyen nagy gazdálkodó, nekem elég lenne egy negyed ekkora, és akkor azt is meg tudjátok oldani. Toxinválogatás szempontjából hát gyűjtjük a piaci igényeket, mondjuk így. Jelen pillanatban leginkább a nagy felhasználókat tudjuk a berendezéseinkkel kiszolgálni, de én kaptam egy ígéretet a központunktól, hogyha megfelelő mennyiségű igényt összegyűjtünk, akkor kifejlesztjük ennek a gépnek a kis változatát is. De hogyha nem toxinos kukorica válogatásról beszélünk egyébként, hanem szín alapján történő válogatás, alak, méret, forma szerinti válogatás, akár egy kis vetőmagos cég, akár egy élelmiszeripari cég, tehát minden olyan terményt, ami darabos, szemes termény, azt tudjuk tulajdonképpen színméret, forma alapján válogatni. Ahogy említettem, egészen pici belépőszintű berendezéseinktől, tehát olyan kondíciókkal elérhető berendezéseink is megtalálhatók a portfólióba, ami tényleg egy pici családi vállalkozás számára is elérhető. Tehát nem egy több 10 milliós beruházást kell elképzelni, és nagyon fontos, hogy mindezek mellé egy helyi magyar támogatást, európai alkatrészbázist és teljes körű after sales szolgáltatást tudunk nyújtani. Annyit árulj még el a kedves nézőknek, hogyha többet szeretnének tudni erről, vagy másik berendezésről, mert mondjuk ők vetőmag előállítással foglalkoznak, téged hol fognak tudni elérni? Akár az Agroinformon. Igen, akár az Agroinform felületein is megtalálhatóak vagyunk egyébként, de telefonon, e-mailben, illetve a honlapunkon fönt lévő elérhetőségeink bármelyikén állok rendelkezésre tulajdonképpen. Úgyhogy még aki esetleg gondolkozik itt a hamarosan nyíló szárítós pályázaton való részvételbe, még nincs késő, tehát hogy nagyon szívesen várom ezeket a megkereséseket. Ennél a pályázatnál pedig kifejezetten érdekes lehet, mert ugye itt nem csak, hogy vetőmag üzemek fejlesztésére, a szárító üzemekkel összekapcsolva ugye a tisztító technológiák fejlesztésére is lehet pályázni. Ezek a berendezések, tehát az optikai válogatógépek abszolút beleilleszthetők ebben. Jó, még azért nem eresztelek el ilyen gyorsan. Én a Meyerről nem sokat hallottam mindez idáig. Kicsit a gyárról tudnál beszélni, persze. Hol találhatók ők, kik ők, mert van itt egy árulkodó valami, ezért kérdeztem, gyere nézd csak. Mi az? Kukenzi bitte. Itt vannak ilyen kis kanjik, vagy nem tudom milyen írásjelek, de hogy nem európai az zéher. Nem európai, így van. Tehát ahogy említettem is, például ez a gépünk az első Európában, talán ebből már ki lehetett találni, hogy a berendezések nem Európába készülnek. Hát ehhez nem kell Nobel-díj, igen. Hogy a kínai írásjelben mire egyébként a név alapján ez sokakat meglep, bár már 2000 óta hívják így a céget, és tulajdonképpen ez áruljuk el, hogy ezek a berendezések egyébként Kínába készülnek. Ez nem titok, sőt, hát ezt azt hiszem, hogy most már így 2025-ben büszkén lehet vállalni, hogy valami Kínába készül, mert manapság azt gondolom, hogy mindenki látja, hogy a technológia és a technológiai fejlesztések azok Kínából jönnek, tehát elég csak Tesla is. Hát a Tesla mondjuk pont nem, de annál szerintem egyébként sokkal jobb elektromos autókat lehet találni Kínában. Ha már az elektromos autókról beszélünk, elég csak ezeket megnézni, hogy micsoda technológiai fejlesztéseket vonultatnak föl. Egyébként, hogyha bárkinek szerencséje van Kínába ellátogatni, ott azt hiszem, hogy nagyot néz azzal kapcsolatban, hogy egyébként mennyivel Európa előtt járnak. De nem is az a lényeg, beszéljünk inkább a gépről, tehát a gépeink Kínában készülnek, így van. Ugye 2019 óta van a Meyer gyakorlatilag egy gyári képviselet formájában jelen Európában. A Meyer több mint 30 éve gyárta már optikai válogatógépeket, az ázsiai gyártók közül, vagy a kínai gyártók közül mindenképpen mint minőségét, mint a felvonultatott technológiákat, a szabadalmak számát, stb. Abszolút kiemelkedik. A Meyer volt az első gyártó egyébként, aki valaha optikai válogatógépet gyártott Kínában. Tehát ezt a több mint 30 éves tapasztalatunkat kihasználva gyakorlatilag tényleg az európai versenytársakhoz mért
technológiai és minőségi színvonalat értünk el. A nagy különbség az általában az árcédulában szokott megmutatkozni, tehát abban még mindig egy nagyon komoly árelőnyünk van. És azáltal, hogy 2019-ben létrehoztuk az európai képviseletünket, ami azt jelenti, hogy itt Európában, tehát egy európai cég értékesíti a berendezéseket, európai szerviz háttérrel rendelkezünk, tehát van egy európai mérnökcsapatunk. Ugye itt Magyarországon én, mint első számú kontakt, tehát hozzám abszolút lehet magyar nyelven fordulni, tehát bárki, egy operátor, egy cégvezető, bárki fel tud engem hívni, és tudok vele kommunikálni. A gépeink is magyarul beszélnek, tehát hogy a magyar nyelvű menürendszerrel. Nézzük csak meg. Magyar nyelvű menürendszerrel rendelkezik, úgyhogy így gyakorlatilag a kezelés sem okozhat gondot igazából senkinek. Úgyhogy dióhéjban talán ennyit érdemes tudni a Meyerről. Hát 2022-től számítjuk tulajdonképpen a Meyer magyarországi jelenlétét, tehát ez lehet az, hogy esetleg még olyan sokat nem hallottál a cégünkről, de hála Istennek egyre több megelégedett felhasználó használja a berendezéseinket. Most már 13-14 gépünk van, ami Magyarországon működik, tehát az elmúlt 2 év során körülbelül ennyi gépet sikerült letelepítenünk. Ez nagyon-nagyon változatos felhasználási területeken, tehát a mezőgazdaság mellett aktívak vagyunk az élelmiszeriparban, sőt a műanyag újrahasznosításban is, ami egy érdekes és egy teljesen más terület, de a gépeinknek a nagy többsége itt Magyarországon egyébként az agráriumban működik. Vetőmag válogatás, akár ez a kukorica, zabot válogatunk, tehát hogy sokféle felhasználású. Ahogy mondtam, tulajdonképpen minden szemes terményt tudunk válogatni színméret forma alapján. Fú, hát ez nem tudok már mit hozzáfűzni, szerintem egész sok, mert többet is elmondtam, mint amit kellett volna, mert így akkor most nem is nagyon fognak hívogatni, mindjárt rendelik megfelelő gépeket. Bízom benne, jó lenne, én örülnék neki. Én azt javaslom nektek, hogyha kedvet kaptatok a videó kapcsán, menjetek fel az Agroinformot, megtaláljátok a Meyer Europe képviseletében található kvázi összes ajánlatot. Keressétek Andrást, ő minden információval és segítséggel a rendelkezésetekre áll, és ezek után mi van hátra, mint előre, tessék pályázni, tessék ilyen gépeket beépíteni, és tessék tökéletes minőségű takarmányt területen, mert lehet. Így van. Köszönjük a szépen. segítségével mindenképpen. Köszönjük szépen, Andris, és köszönjük, hogy velünk voltatok. Jelentkezünk még videókkal, tartsatok velünk. Sziasztok! Sziasztok!